Köszöntöm a nézőket. Elsősorban Till Tamás szüleit köszöntöm, és őszinte részvétünket szeretnénk nyilvánítani én és a családom Till Tamás családjának. És ha megsértem őket, akkor bocsánatot kérek, nem szándékosan teszem, de eszem ágába sincs. Én csak azt szeretném tudatni a nagyvilággal, hogy F. János ártatlan. Hogy miért is. Amikor a kisgyerek eltűnt, és állítólagosan a János becsalta arra a tanyára, arra a portára, ahol történt ez a szörnyű tett, és ahogy be van állítva, hogy mit művelt a kisgyerekkel, ez nem fedheti a valóságot. Hogy miért is? Hát ez én véleményemet mondom, nem másét, amit a médiából előszedtem, az újságokból és hallomásokból. Nos, nekem ez jött le, hogy másnak mi jött le, mindenkinek a saját szuverén joga, miről mit gondol, meg az egyik tévécsatorna felkeresett minket, 1 órába belepréselt 2 percet. A lényeget senki nem értette, még mi sem. Na most itt szeretném tisztázni ezt az ügyet. Amikor eltűnt a kisgyermek, állítólag a János becsalta arra a tanyára, arra a portára, és állítólag megerőszakolta. Na most ez számomra lehetetlen, azt is megmondom miért. Mert János nem meleg, és nem pedofil. Ismerettségünk alapján nem. Ő a nőkhöz vonzódik, ahogy Orbán Viktor úr is mondta, nőnek férfi a párja, férfinak nő a párja. Mi is ezen az elven alapulunk, van egy vonal, és kész. De attól tiszteletbe tartjuk a melegeket természetesen. Na most, hogy miért nem lehetséges, hogy ő mindezt elkövette egyedül, 16 évesen, ez lehetetlen. Először is azt állítsák, hogy megerőszakolta. Neki, annak a kisgyereknek kiabálni kell. Segítségét kell kiabálnia, és sírni, és jajgatni, ugyebár. Na most a házat lakták a tulajok. Hogy kik, azt nem tudom, mert nem ismerem őket. A másik, állítólag egy ács valami ács kapocsal fejbe verteste. Na most, hogyha valakit fejbe verdesünk, ugyebár, egy ilyen súlyos tárggyal, akkor megint kiabálni kell, jajveszékelni, mindaddig, ameddig tud, természetesen. De igen, de ott a vér, abba a helyiségben. Megy a plafonra, megy a falra, és megy különböző tárgyakra. Az egyik dolog. Én mit csinálnék ilyen esetben, ha velem ilyen előfordulna? Azonnal elhagynám a helyszínt. Hogy miért? Pánikba esnék és depresszióba. Egy 16 éves gyerekről van szó, egy tudatlan gyermekről, aki soha nem volt még rendőrségen se, egy állami gondozott gyerekről, aki nem volt szeretve, ugyebár. Hát most nem a szeretetről van szó, hanem erről az ügyről. Hát utána gondolkodnia kell neki, hogy mit csináljon. De igen, de ezt nem a saját portáján teszi meg, hogy bezárja a kaput, és azt csinál a saját portáján, ha hogy akar, mert akkor az idő neki dolgozik. Itt az idő ellene volt. Még számára meg is állhatott az idő, ha ő volt. Hogy miért mondom? Hát azért, mert olyan lehetetlen dolgokat ő nem tudott megtenni, egy fiatal gyerek, mint ahogy elő van adva. Na most a test
Tehát el kellett, hogy engedje, le kellett rakni a földre. Ugye? El kellett menni ásóé, lapáté neki, egy másnak a portáján természetesen, ahol otthon vannak. Meg kellett ásni neki a gödröt. Utána taligáét menni, majd, ahogy belerakta a testet a taligába, tolnia kellett neki, homokos területen. De ha már ott bent vérzett a gyerek, akkor a taligába is véreznie kellett neki. Na most melyik taliga nem nyikorog? Sok taliga. És melyik taliga ad hangot? Hát igen, van olyan taliga, amivel 20 méterű hajuk, hogy tolják. Nem tudom, hogy milyen lehethetett az a taliga. Ugyebár ezt jó volna tudni. Na most ez mind idő. Utána, ahogy kiásta a gödröt, bele kell tekerni egy nellomba, bele kell rakni. Ugyebár, hogy belerakta a holttestet a gödörbe, az egy gyűrt feltöltött a test. Belapátolt a földdel, igen ám, de sok föld megmaradt abban a helyiségben. Azzal mi lett? Mert biztos, hogy nem vakontúrásnak lehetett nézni. Hol volt a tulaj? Hogy ő ezt nem vette észre a saját lakásában, a saját portáján. Hol? Utána menjen vissza, a védnyomokat tüntesse el, de úgy, hogy profi módon. Hát, én még olyan profiról nem hallottam, aki így el tudná tüntetni. Hogy honnan veszem ezeket a dolgokat? Hát a tévéből, a netről. Vissza tudok menni 40-50 évre a tévéből, az interneten. Mindent meg lehet találni. És én itthon nyomozok ez ellen, és a Jani mellett érvelek. Azért is, hogy miért, mert én ismerem, nem az idegenek. Én ismerem Jánost, milyen jó szívű ember, hogy milyen adakozó, nem egy árvának és szegény családnak adott már. Úgy, hogy nem kell neki visszaadni. Na most visszatérve az ügyre. Ő ezeket a dolgokat ehhez, hogy eltüntessen mindent, és hogy végbe vigyen, hát szerintem az én elméletem alapján minimum 2-3 óra hossza kellett ehhez az időhöz, hogy ő végbe vigye. Elejétől végéig. De kérdem én, hol voltak a tulajok? A ház lakói. Hogy ő szabadon azt csinált a portán, amit akart. Főleg ilyen ügyben. Nem hallottak semmit. Se jajkiáltást, és nem láttak semmit. Ez hogy van? A másik dolog, tegyük fel, hogy megtette, mert mindenki ezt állítsa. Jó, rendben van. El kellett neki hagyni egyszer a helyszínt. Hogy hagyta el a helyszínt? A lakók tudta nélkül, vagy a lakók tudtával? Mert a Jánosnak is tiszta vérnek kellett, hogy legyen. A testtől, a kisgyerektől. Van egy erdős rész, át kell menni a városon. Tömegközlekedéssel. Nem volt se biciklije, se motorja, se autója. Kamerák vannak. Ha nincs is kamera, még akkor jó, rendben van. De emberek vannak. Nem vették észre, hogy tiszta vér az a gyerek? A tulaj se vette észre? Ha tudott róla, hogy eltávozott? De ez még nincs semmi. Intézetbe ment a gyerek, ott volt neki a ruhájai. Nem volt nála váltóruha. Beér az intézethez, kapu van, portás van, ott már van kamera. Nem lássa a portás? Jó, rendben van, tovább megy. Át kell neki menni folyosókon, itt-ott irodáknál, nevelők vannak, felügyelők vannak, és hát persze intézeti társak. Senki nem látta, hogy véres valahol a ruhája, cipője? Ezt nem tudom elhinni, és felfogni a mai napig.
Komolyan, nem tudom. Hogy tudott ilyet véghez vinni egy 16 éves gyermek. Nem tudom felfogni épp ez elmélettel. Ésszel sem. Erre úgy jutottam rá, ezekre a dolgokra, hogy összeraktam egy kockát, de még hiányosok. De én az internetről nyomozgatok itthon, és az én elképzelésemet megpróbálom összerakni, és a nagyvilág elé tárni. Hogy most kinek, hogy tudom a tudatára juttatni, az mindenkinek a saját elképzelése szerint próbálja felfogni és belegondolni, hogy egy ilyen szörnyű tettet hogy lehet véghez vinni egyedül. A másik. Hallottunk olyat, hogy a kisgyereken más ruha volt. Ezt én hallottam a saját fülemmel. Voltam a boltba, és két asszony beszélgetett. És azt hallottam, a pénztárnál vagy álltunk, hogy az egyik asszony mondta a másiknak, hogy a szülők azt mondják, hogy nem abban a ruhában volt a kisgyermek, mint amikor otthonra eltűnt. Hogy igaz, vagy nem igaz, ezt nem tudom. Ezt nem én állítom, hanem hallottam. De hogyha ez igaz, akkor itt meg kell állni mindennek. Miért is? Hát miért van egy másik ruhába egy szegény kisgyermek holtan? Hát mert fogva tartották. És pár napig. 2-3 nap, 1-2 hét. Miért? Hát, hogy a piszkos fantáziáját, aki fogva tartója, kiélhesse rajta. De van itt egy másik gondolatom is, ahogy nézegettem az internetet, és arra lyukadtam ki, hogy a kisgyereket meg is rendelhették a fogvatartói. Márpedig, hogyha ez így van, akkor itt, mikor elrabolták a kisgyereket, akkor fogva tartották. Mindaddig még az emberkereskedő vagy a szervkereskedő meg nem érkezett. Mert azért adhattak rá ruhát, mert bekakilhatott a fétségtől, vagy bepisilhetett, vagy leöntötte magát, vagy valami. Még az iskolából eltűnt a fénykép. Hogy tűnhet el egy fénykép? Hát úgy, hogy a feleség ott dolgozik. Ez itt van az interneten. Meg lehet nézni. És akkor telefonáltak a tanárok, vigyen a szülő még egy fényképet. Ugyanolyat, majd eltűnt a fénykép. Hogy tud eltűnni egy fénykép? Elnyelte a föld? Hát fénykép alapján kértek a megrendelő fényképet, hogy néz ki az a gyermek. Most vagy kellett, vagy nem kellett. De Tamáskától mindahogy meg kellett válniuk az illetőknek, aki ezt tette vele, mert nem tudták már szabadon engedni. Akkor megmondta volna, hogy hol volt fogva. Sajnos, inkább elengedték volna. Minket is megrázott ez az ügy nagyon, és sajnáljuk a kisgyermeket. A Jóisten áldja meg. Én nem ellene beszélek. Én azzal vagyok, ahogy ismerem Jánost. Az egyik. A másik, mit is akartam mondani, még mit néztem. Voltak már ilyen gyilkosságért elítélve emberek. Ártatlanul. Ne menjünk olyan messzire, pár év, olyan 10-valahány évet, ott van a Móri mélyszállás. Most meríteni szeretnék ugyebár, mert ez az ügy különálló. De azért tudok róla beszélni, mert ez már végleg le van zárva. És eleinte a rendőrök jó indultak el a nyomon.
Csak egy börtönben lévő ember felhívta a figyelmet arra a rendőröknek, hogy ő tudja, ki az elkövető. Amennyiben kegyelmet kap, és a neki járó jutalmat megkapja, a 25 millió forintot, akkor megmondja, hogy ki mészárolt Móra. És meg is kapta, és köztársasági elnöki kegyelemben részesült a félrevezetését, mert nem tudom, kimondhatom-e, de le van zárva az ügy, szerintem kimondhatom, Kaiser Redéről van szó és társáról. Onnantól kezdve félrevezette a hatóságot, ahol kegyetlen mészállás volt. Nem egy gyilkosság, 8 ember halt meg, köztük egy kisgyerek. Hogy miért mondom ezt? Hát azért, mert ott a rendőrök és a nyomozó igazgatása, meg a bírák nem jól jártak el. Mert tényleges életfotigla elítélték edélyéket. Majd 7 év múlva, vagy 8 évet belültek az ügyékbe, egy kincskereső ember ment az erdőbe fémdetektorral, és egyszerre csipogott neki a fémdetektorja, elkezdett ásni. Mit ás ki? Gépfegyvereket és több 100 golyót. Megnézi a fegyvereket, hát egyből levágta, meg rájött arra, hogy ez nem háborúsi fegyver, nem múzeális érték, hívta a rendőröket. A rendőrök kijelentek, elvitték a fegyvereket. 1-2 nap múlva megy az ember megint, 1,5-2 méterre mellette megint sípol a fémkereső, és kiássa. Hát ugyanolyan fegyverek, több 100 golyóval, hívja a rendőröket. Kijönnek a rendőrök, megint kimennek arra a helyszínre, lefoglalják, elviszik, köztük van egy pisztoly. Az ember nézi a híradót, és lássa a pisztolyt, hogy egy postás ki lett vele rabolva, egy posta, vagy postás. Akkor már pestieket hívta. Tudja, hogy ez a pisztoly hol van, ő ásta ki, és ez alapján megkeresték a pesti főnyomozók azt az embert, akit illeti a jutalom, de nem ő kapta meg, hanem a csaló, aki félrevezette a rendőröket, és elmondja neki az ember, hogy ő ásta ki a pisztolyt, megismeri a tévéből, és akkor a pestiek kezdenek nyomozni, DNS-eket venni a fegyverekről, próbalövéseket csinálnak, és kiderül, hogy ezekkel a fegyverekkel lett elkövetve a móri mészállás és rablás. Nos, Kaiser edélyéket persze felmentették az ítélet alul, elé kerültek az igazi tettesek, bevallották. Szóró-szóra. 7 évig magukba tartották ezt a szörnyű titkot. És még a mai napig tartanák magukba, mert még a családuknak sem szóltak. Úgyhogy vannak ilyen emberek, akik tudnak ilyenekkel élni, úgyhogy nem kell évelni a Jánossal, hogy tudta magába tartani. Vannak ilyen emberek, sajnos. Ha nem derül fény, akkor most Kaiser edélyék még mindig börtönben vannak ártatlanul, és tényleges életfogytiglan, még esély sincs arra, hogy ő éve elhagyja a börtönt. Csak bádak koporsóba, ugyebár. Nos, és az ember mindig nem kapta meg a neki járó díjat, a nyomra vezető díjat, pereskedik. Ahogy néztem a híradóban, meg a interneten. Van egy másik eset, hogy ezt azért mondom, hogy jobban megértsenek engemet. Ne az ártatlan üljön a bűnös. Kapjon tényleges életfogytiglant, aki a Tamáskával ezt tette. De ne egy ártatlan. Én ezért nyomozok. De itthon, természetesen a tévé előtt, én nem megyek ki az utcára, meg embereket kérdezni, mert mindenki csak rosszat mond róla. De ki mond róla a rosszat? Hát aki nem ismeri. Egy vadidegen. Aki most hallott róla, még most látta. Szóval visszatérve az előzőhöz. Még egy dologgal szeretnék érvelni. Van egy apa és egy fiú.
Elkövetnek egy rablógyilkosságot. Ez egy cigány családról van szó. És a szálak hozzá vezetnek. A rendőrök bíróság elé állítsák, elítélik őket életfogytiglanra. Majd, most nem tudom, a másodfok vagy a kúria mentette fel őket, de kérnek hazugságvizsgálót. Ezt a hazugságvizsgálót azért mondom, mert a család ügyvédje azt mondja, hogy a János, mikor bevallotta és hazugságvizsgálóval igazolta, alátámasztották a rendőrök, hogy amit mondott, valós-e. Jó, rendben van. János vallomása rendben van, alátámasztotta. De igen, de itt ez a két cigányember, apa és fia, elvitték hazugságvizsgálóra. És megkérdezi tőle a hazugságvizsgáló gép, hogy tudod te a bűncselekményről? Azt mondja a hazugságvizsgáló, mondja az ember, hogy nem, kipipálva. Igaza van az embernek. Jelen volt-e a gyilkosságnál? Nem, kipipálva a cigányember javára. Maga ölte meg az embert? Nem, kipipálva. Átmentek a hazugságvizsgálógépen. Kaptak 50 millió forint kártérítést. Dínom, dánom. Majd elfogy a pénz, a rendőrök előveszik az ügyet, nem hagyja a lelkiismereti furdalása, a sok munkájuk belefektetve. Akárhogy nyomoznak a szálak, oda vezetnek a két cigányemberhez. Bíróság elé állítsák, és tényleges életfogytiglant ülnek a mai napig. Na most ezt én miért mondtam? Mert az nem elég, hogyha én azt mondom, hogy ártatlan. Itt meríteni kell, itt sebeket kell egy kicsit felszaggatnom, sajnos, bocsánatot kérek, hozzáteszem, de hogy az igazamat, meg a János ártatlanságát be tudjam bizonyítani, itt sebekhez kell nyúlnom. Régi sebekhez, amik már be vannak forva, vagy varasodik. Akkor a Jánosnál, hogy működött az igazsággép? Rendesen. Akkor a cigányember és fiánál hogy működött? Hamisan. Gondolom Kaiser Edélyéknél is volt hamisságvizsgálógép, meg minden gyilkosságnál szerintem kellett, hogy legyen. Ugye vár? Akkor hol az igazság? Higgyünk egy olyan gépezetnek, amit ember alkott a gép. Ez ugyanaz, hogy veszünk 6 hónapos autót, 6 hónapig egy új autót, 6 hónapig járkálunk, megyünk Horvátországba, és az autópályán, az 500 kilométeres pályán lerobban az autó. Kéri a szerviz. Így bízunk meg egy új autóba? Ember csinálta. Ami gépeket összeraktak, hogy csinálja az autót, azt is ember gyártotta. Hibázhat. Itt tények vannak, ez nem 100%-os bizonyíték. Hogy miért is adott igazat a gép a Jánosnak? Példát mondok. Itthon nyomás volt rajta. Milyen nyomás? A felesége. Hogy miért? Elmondom. Azért volt rajta nyomás, mikor a János elment kihallgatásokra, mindig ki volt kapcsolva a telefonja. Megkérdezi a felesége tőle, a lány, hát miért nyomtad ki a telefont rám, miért kapcsoltad ki a telefont, mikor hívlak, te nővel vagy? Vagy kivel voltál? A János mondja, elüti a vizét, jó, abban marad. 2-3 alkalommal így van veszekedések. Az utolsó alkalomkor, amikor kiengedték János, behívták a rendőrök, már otthon vállásról volt szó. Hívja megint az anyját a lány, anyu, én nem bírom, Jánosnak nője van, átkutattam az autót, nőre utaló jeleket, hajszálakat, ilyen szexre utaló jeleket keresett az autóban, nem talált. Biztos panzióban voltak, vagy valahol. Ki van kapcsolva most is a János. Nem mondja meg, hogy hol van. Én haza akarok költözni. Mondta az anyja, jó, rendben van lányom, gyere haza. Amiről senki nem tud. Ugyebár.
Na most a Jánossal veszekedések voltak. Úgy ment el be a rendőrsége, vagy hazamegy a felesége, vagy nem. Vagy elhagyja, vagy nem. Bemegy a János a kihallgatásra. Hogy megy egy kihallgatás? Szevasz, szevasz, ül le, cigi, kávé. Kész. Figyelj ide! Főnökünk leveszi a fejünket, nyomás alatt vagyunk. Van egy tanú, van egy holttest, elkövető nincs. Nem tudunk mit tenni. Vállald el az ügyet. Elévült. Kimégy. Nincs mit tenni. Sajtó elé nem tudunk tárni ilyen ügyet. Nem állhatunk. És a név fárja. Nem tudunk mit tenni, elhiszünk ártatlan, vagy tudjuk, hogy ki az elkövető, de őket már nem tudjuk megkérdezni. Miért nem tudják megkérdezni? Mert véget vetettek az saját életüknek. Mi ok volt arra, hogy egy szép fiatal élet eldobjak, felakasszam magam? Mi ok volt arra, előttem van egy szép nyugdíjas évek, az életemet felakasszam a gyerek felett. Ennyire volt a lába, egy jó 30 centire, ott akasztotta fel magát az öregember a kisfiú felett. Ezt se tudták, ugye, nagyon sokan. De miért? Kérdem én. A János miért nem akasztotta fel magát? Egy tanú. Még nagyon dicsérik a rendőröket. Ilyen nyomozás történt az ügyben. Olyan, 25 éve nem adták fel, meg stb. Kérdem én, mi nyomozás volt az ügyben? Mit ért el, hogy nyomra vezetett a Jánoson kívül? Semmit. Mint a Mórira a bankrablásnál, mészállásnál. Mert maga a tanú mondott el mindent. És ha nem mondja el, mai napig ott a gyermek, ahol volt. Igen, kérem. János, hogy tudott erről a dologról? Most nagyon sokan kérdezik. Hát úgy tudott, hogy ez a fiatal gyerek, aki kapott 200 000 forint prémiumot a munkájáért, az részegen elmondta Jánosnak, mert éreztek, hogy fejezzem ki magamat, szag volt, kellemetlen szagokat. És kérdezte János, mi ez a szag? És akkor elmondta az ember, az a fiatal ember, hogy ott egy gyerek van, akit keresnek. Hogy János bűnös? Igen, bűnös. De miben? Mert nem szólt a hatóságoknak. Nem jelezte. Kész. Aki bűnös, bűnös. De azért bűnhődjön, ami bűnt elkövetett. János milyen bűnt követette? Hogy nem szólt a hatóságoknak. Nem az elkövetésben és a megerőszakolásban. Mert az egyik ember elmondta a másiknak. János is elmondta egy embernek ezt, és az ember értesítette a rendőröket. Azt az embert megkérdezte a rendőr, te honnan tudod? Nekem a János mondta. Elmentek a Jánoshoz a rendőrök. A János megkérdezték, te honnan tudod? Nekem ez a fiatal ember mondta. De sajnos az ember véget vetett az életének. Családja van. Majd elmennek a hátulajok, véget vetett az életének, és a kisgyerek felett lett öngyilkos, akasztotta fel magát. Még nem igaz az, hogy legalább 2 hetente abba a helységben, ahol megölték a kisgyermeket, nem megy be a tulaj. A család, vagy valaki, hogy észrevegye azokat a véreket. Ezt nem tudom elhinni, hogy abba a helységben nem mentek be. Ha most a falig nem nyúltak, még ott kell, hogy legyen a nyoma is. A vérnek a falon, a tárgyakon, meg mindenhol. Tetszenek érteni? Ezt nem tudom felfogni épp elmével,
hogy egy 16 éves gyerek ezt hogy tudta mind végigvinni egyedül, segítség nélkül. Mert ha volt neki társa, akkor még el tudom hinni ezt a dolgot. Ha segítettek neki. De egyedül eztet ő nem tudta véghez vinni, de még egy felnőtt se szerintem. Mert egy fiatal gyerek egyből magába loskad, miánt megölte a kisgyermeket, vagy megerőszakolta és megölte, és világá szalad, otthagy csapot, papot. Mert depresszióba esik. Elkapja a pánik. Ja Istenem, mit csináltam? Elkezd remegni. És elmegy, otthagy mindent. Menekül. Be az erdőbe, hazamegy. De ezek szerint nem az történt. Még végezte a munkáját, hogy eltüntesse a dolgokat. De az idő ellene volt. Most is azt hangsúlyozom. Neki megállt az idő. Onnantól, hogy elkezdte erőszakolni a gyereket. Lassan pereg az idő. Nem gyorsan, és nem a saját területén művelte ezeket, hanem más területén, más portáján, ahol otthon voltak emberek, ahol kukucskáltak az ablakon, az ajtón, bármikor kijöhettek valamiért, vagy cigizni, vagy bármi. Tavasz vége fele volt, jó idő volt, talán még a bejárati ajtója, ablakok is nyitva voltak. Senki nem hallott semmit? Ez nagyon furcsa. Egy gyerek ilyet véghez vinni nem tudott. De most, hogy szavaimmal érveljek, beszeretnék mutatni egy-két videót, de csak 1 percig, fél percig, mert nem szeretném húzni az időt, és döntsék el maguk. Beszél igazságügyi miniszter, beszél Bárándi Péter úr, hát még Lendvai Ildikó asszony, hogy mit mond, nem én szeretném kimondani, mert elsőjétől, szólás szabadságnak vége. Nem lehet olyan szavakat kiejteni, mert börtönbe kerülünk. Nem én mondom, ők mondják. Beszeretném tenni eztet, körülbelül minden videó 1-1 percig, vagy fél percig fog menni, utána megállítom, és akkor döntsék el maguk, hogy mit nyilatkoznak, mit mondanak olyan emberek, akik szavahihetők. Én nem tudok mással évelni, csak ezzel. Én itthon nyomozok, és fogok is nyomozni, mert ugyebár nem egy bűncselekmény derült ki úgy, hogy a rendőrök nem jutottak nyomra, és a család nyomozott. Fogadtak magánnyomozókat, magánügyvédeket, és ilyen alapítványokat nyitottak, és az ügyre jártak, és értesítették a nyomozóhatóságot, és elkapták a tettest. A rendőrség megdicsérte a családot. De volt olyan is, néztem a tévében, hogy megöltek egy fiatal lányt, egy ismerős, és a család nem hitte el, hogy ő volt. Látogatták a börtönbe a gyilkost, és hitt benne, hogy nem ő volt, mint ahogy én hiszek Jánosba. És mit ad a Jóisten, fejlődik a rendszer, megtalálnak egy DNS-t, XY, és bebizonyosodik, beviszik a rendőrök, és beval mindent. És azt az ártatlan embert kiengedték, igaz, ez Amerikában volt, azt az embert még leültették. Ennyi. Vannak ártatlanok. Igen, vannak. Na, most beszeretném mutatni a videót, azt utána leszeretném zárni, én csak tisztázni szeretnék dolgokat. Én nem azért jöttem ide, soha életemben nem készítettem videót, soha, semmit, és remélem, hogy nem is fogok. A kommentelőknek annyit, hogy ez a videó után
ha valaki megdob vagy leköp, nem érdekel. Én kiállok a családom mellett, kiállok a barátom mellett, mert én ismerem. Nem tík, én. Még annyit szeretnék mondani, milyen az az anya, aki így nyilatkozik a fiáról, hogy kár volt megszülni. Meg ilyen gyerek, meg olyan gyerek. Még nem hit meg a lagziba. Hát jó tette János, hogy nem hívta meg az anyukáját a lagziba. Azt nem mondja, hogy miért nem hívta meg. Milyen anya tesz olyat, aki ellöki a gyerekét? Több alkalommal is. Vannak problémás gyerekek, János tud sokkal rosszabbak, és mind a családdal van. A nem kívánatos gyerekeket lökik el a szülők. Hogy miért? Hogy miért nem kívánatos? Hát sok indok van, sorolhatok. Van olyan, hogy nem az az apuka, akinek kellene, hogy legyen. Vagy egy nap több férfi volt egyszerre az anyuka, és nem tudja, kitől van a gyerek. Apukától, vagy a baráttól. Vagy megerőszakolták az anyukát, és így esett elbe. Itt vannak ezek a csecsemősök, akik a csecsemőjüket. A fele szabad lábon van. Miről beszélünk? Szilveszterkor vagy karácsonykor? A lánya megölte az anyját, szabad lábon van. Pszichiátriai eset. Azt otthon van. Akkor nem a pszichiátrián van neki a helye? Nem tudok dolgokat felfogni, de nem tudok úgy beszélni, mert büntet a törvény. Én még nem akarom, hogy megbüntessenek. Megmutatom a videókat, megpróbálom, ha összejön, ha nem, akkor sajnos nem tudom megmutatni, mert nekem nincs olyan rendszer, telefonról csinálom ezt az egészet, hát akkor megpróbálom bemutatni. Még egy kis időt kérek. Azt mondja, hogy ide. Így. Nyomtál. Mind. És akkor itt lesznek. Ha megtalálom, nem raktam össze őket, de remélem meg lesznek. Itt van. Akkor kezdjük Bárándi Péter úrral. Reklámba. Kihagyja. Aljas indok. Belepörgetünk. Így. Most kibékülve, jó estét kívánok, örülök, hogy itt van. Itt van ez az egészen elborzasztó eset. Egy 11-12. évében lévő fiút egy 16 éves meggyilkol, most már tudjuk, hogy egészen bestiális módon, és eltelik utána 24 év, mire kézre kerül, ezt beismeri, teljes körű részletes beismerő vallomást tesz, poligráfon átmegy, tehát pontosan tudható, hogy ő az elkövető. Majd elengedik, mert elévült a büntethetősége. Tényleg elévült? Ebben egy nagy vita lesz. Látszik, igen. Mert Vita van, most ugye előzetes lesz. letartóztatásba helyezik. Hiszen változott a BTK valóban. Az elkövetéskori BTK az úgy fogalmaz, hogy az ember felsorolja ugye az akkori és a mostani BTK is az el nem évülő bűncselekményeket, és ott azt mondja, hogy háborús, meg ilyen-olyan bűncselekmények, és az emberölés minősített esetei. A mostani BTK az most mindegy, hogy milyen jogtechnikai megfontolás alapján, de úgy fogalmaz, hogy az életfogytig tartó, életfogytigra ítélhető ezek a cselekmények nem évülnek el. Ez tehát az egyik szabályozási szint. A másik szabályozási szint, ami a fiatalkorúakra vonatkozik, amelyik az akkori és a mostani BTK-ban azonosan van megfogalmazva az egyszerűség kedvéért,
úgyhogy ha 16. életévét betöltötte, de 18-at el nem ért személy követi el, fiatalkorú követi el a bűncselekményt, akkor ha életfogytiglannal is büntethető a cselekmény, amit megvalósított, akkor maximum 15 évre ítélhető. Ezt vette figyelembe a rendőrség, amikor kiengedte. Igen. Na most, ugye itt van egy elvi megközelítés, megpróbálom zanzásítani, ugye az, hogy az általánoshoz képest egy különös szabályozás, az mindig felülírja az általánost. Tehát ha fiatalkorúakra vonatkoztatom, akkor az egy különös szabályozás, ugye eltér a felnőtt korúakra vonatkozó szabályoktól, és ilyenkor az eltérő szabálynak kell érvényesülnie. Tehát azt lehet mondani, hogy ha nincs életfogytiglan a fiatalkorú tekintetében, akkor rá nem vonatkoztatható az el nem évülésnek a szabályozása. De ennyire persze nem egyszerű a dolog. A mostani szabályozás, amelyiknél nem azt mondja, hogy az emberölés ilyen-olyan esete nem évül el, hanem azt mondja, hogy az életfogytiggal is büntethető. Most mivel a fiatalkorúnál nincs életfogytig, tehát nagyon egyszerű a következtetés, hogy ha egyszer nincs, akkor az életfogytigra vonatkozó el nem évülési szabályok az ő tekintetében nem érvényesülhetnek. Ha egyszerűen csak elolvasom a törvényt, és azt mondja, hogy ezek a cselekmények, amelyek életfogytiggal büntethetőek, ezek nem évülnek el, és itt leragadok, akkor eljutok oda, ahova a Bács-Kiskun megyei ügyészség azt mondja, hogy hát ez nem évül el, tehát ha nem évül el, akkor fogalmilag kizárt, hogy az elévülés tartamát vizsgálgassam. Úgy sem lehetséges az ügyészség megoldása, megfelelő megoldás. Akkor bocsánat az, hogy mert hogy körözést adta ki az ügyészség. Az alapvetése, sok leágazása van az elévülésnek, de az alapvetése az elévülésnek az, hogy az adott bűncselekmény büntetési tételének felső határával egyezik meg az elévülés ideje, tehát itt 15 év alatt évült el a büntethetőség. Ez a jelenlegi helyzet. Erre a politika nyilván bizonyos politikai nyereség megcélzásával azonnal ráugrott, egyébként oldaltól függetlenül, ugye mindenki haszonszerzést akar ezen a szörnyű tetten. Tehát számomra borzasztó visszataszító, hogy egy szörnyű tragédián a politika tényezői haszonszerzés okából őrültségeket beszélnek. Hiszen ez a fiú, aki gyilkolt, ez akárhogy módosítják most a törvényt, nem lesz felelősségre vonható az ölésért, hiszen az azért egy nagyon alapvető szabály, hogy visszamenőlegesen terhet róni valakire jogszabályváltoztatással nem lehet, nem szabad. Zárójelben jegyezem, hogy ez nem idegen az egyébként a... Igen, de a büntetőjogban mondjuk ez kivált kép igaz. És ez a büntetőjognak tulajdonképpen egy alaptétele, hogy nincs bűncselekmény a büntetőtörvényben meghatározott tényállás hiányában, és nincs büntetés a büntető törvényben meghatározott szankció hiányában, ez mind az elkövetés idejére vonatkozik. Na, ne beszéljünk, most vannak speciális esetek, de egy normál, egy köztörvényes bűncselekménynél általában ez az alapvető szabályozás.
ez pedig egy igazi köztörvényes bűncselekmény. Na most, ha tehát azt vegyük, ugye azzal mindenki egyetért, hogy Till Tamás gyilkosának ülnie kellene az élete végéig. Te is, én is, mindenki egyetért ebben. Van egy népharag. Igen ám, csak hogy a Fidesz megváltoztatta ezt a törvényt néhány év, és nem kéne ülnie, ha betartanánk a törvényeket. Így aztán hoznak most egy törvényt a népharag okán, amivel gyakorlatilag semmi más nem tesznek, mint felszámolják a jogállam maradékát, és azt mondják, hogy azt a törvényt, ami alapján bizony Till Tamás gyilkosának szabadsága van, azt úgy kell értelmezni, hogy nincs. Tehát pont az ellenkezőjéként kell értelmezni, mint amit valójában ők hoztak törvényként. Ilyen ma a jogállam. Ezt így? Három gondolatom vagy tanulságom van az ügyel kapcsolatban. Az első dolog, hogy az eltűnt gyerekeket keresni kell. Tehát sosem szabad föladni. Tehát ha egy gyerek eltűnik, az olyan, mint az ember szívét tépték volna ki, vagy a fél életét elvették volna, sosem szabad föladni. És vannak eltűnt gyerekek Magyarországon, tehát ez egy komoly feladat. Tehát ezt szem előtt kell tartanunk, hogy itt nincs kompromisszum, addig kell menni utána, amíg valahogy az igazságra fény nem derül. A második dolog, hogy fantasztikus rendőreink vannak. Hát mégis egy több mint 10 éve elkövetett bűncselekményről beszélünk, és láthatóan nem adták föl, tehát mentek utána, nem zárták be az aktát, tehát engem ez megnyugtat, hogy Magyarországnak olyan rendőrei vannak, akik komolyan veszik, hogy a hivatásuk a bűnüldözése. És a harmadik dolog, minden jogi vitát mellőzve csak azt tudom mondani, hogy igazságnak lennie kell. 3. Ez a feladatsor Kanyargós út néven ismert. A fényrúd eltávolításához a legtöbben egy hurkolt úton próbál. És szabadságvesztéssel fenyeget. Na de fiatalkorúak esetében eleve nem lehet életfogytot kiszabni. De mondom, tehát én csak a közvélemény vagyok, van ügyvéd is a stúdióban, szerencsére. Kicsit bonyolultabb ennél a helyzet. Ugye a fő szabály az, hogy a cselekmény büntethetősége, és itt a jelzőn van a szó, tehát hogy valami büntethető, az nem érül el olyan esetekben, amikor életfogytig tartó szabadságvesztéssel is büntethető. Nem büntetendő, büntethető az elkövető. Ehhez képest a fiatalkorokra vonatkozó speciális szabály mindig fölülírja az általánost, az pedig azt mondja, hogy a fiatalkorú esetén szóba nem jöhet nem büntethető életfogytig tartó szabadságvesztése. Ha pedig nem büntethető, akkor az elévülésnek az általános szabályai kerülnek vissza, az pedig a büntetési tételkeret felső határa minimum 5 év. Hogyha az elkövető az elkövetéskor 14 és 16 év között volt, akkor ez 10 év, ha 16 és 18 év között volt, akkor 15 év. Ez alól egy kivétel van, és erről gyakorlatilag nincs ismerete a közvéleménynek, nekem sem, nem tudom, talán a rendőrségnek van. Az elévülés bizonyos eljárási cselekmények félbeszakítják és kezdődik előről. Na most minden olyan cselekmény, ami az eljárás előre vitelét szolgálja, az megszakítja az elévülést, és onnan indul. Hogy ilyen volt vagy nem volt, azt nem tudom. De az a hivatkozás, amit a vármegyei főügyészség mond, szerintem szakmailag nem megalapozott. Ebben az ügyben mennyi minden történik úgy, és mennyi minden történik vajon azért, mert van a közvélemény részéről egy jogos felháborodás. Vagyis amit látunk, az mennyire szól a közönségnek. Én attól tartok, hogy arról szól, nyilván nem vagyok jogász, ezzel együtt is természetesen meggyőző, amit itt hallottunk, Bárándi Péter is hát hasonlókat mondott, és nyilván nem mondom el a kötelező kört, hogy ennél szörnyebb bűncselekményt elképzelni sem tudunk. De ezzel együtt, mint állampolgárt, aki nem készül se áldozatnak, se bűnelkövetőnek, remélhetőleg,
egyáltalán nem nyugtat meg, hogyha a jogértelmezésnek ilyen tág határai vannak, mert fölébred az emberben a gyanú, hogy akkor személyre szólóan lehet majd más esetekben is eldönteni, hogy ez elévült vagy nem évült el, és picit élek a gyanúperrel a kérdésére válaszolva, hogy itt arról lehetett szó, hogy akkora volt az teljesen érthető és érzelmileg indokolt közfelháborodás, hogy úgy érezték, valamit kell csinálni, nem elismerve, hogy a törvény pontatlan, vagy hogy a rendőrség jól vagy rosszul cselekedett. Valaki szólhatott az ügyészségnek, hogy nézzék már meg, mit lehetne tenni. Kicsit gyanús, az is elhangzott az előző műsorban, hogy a legfőbb ügyész hát nem szólal meg egy ilyen eléggé példátlan ügyben. Sajnos emlékszem, Le is járt a videó, nem? Jó, rendben. Na, ennyit szerettem volna mondani. Hát, aki úgy kommentol, hogy csúnyán, akkor kommentoljon, aki leköpjön le. Én akkor is kiállok a barátomért, akkor is kiállok a családtagomért, és itthon, a szobámban nyugodtan nyomozni fogok, de mind az internetről, mert minden mondatban van egy kis kocka. Csak ezeket a kis kockákat elő kell keresni, és össze kell rakni. Köszöntem szépen, hogy meghallgattatok. Ez az én véleményem. Először is bocsánatot szeretnék kérni, akit megsértettem, mind a szülőktől, mind mindenki mástól. Sziasztok!